Lumjanski Anna. Pre svega, želim sve da vas pozdravim i da kažem da mi je puno srce što nas je došlo u tolikom broju da proslavimo 20 godina Forevera u Mađarskoj. Először is szívesen üdvözöllek benneteket, és nagyon örülök, hogy ilyen nagy számban jöttünk össze, hogy megünnepeljük a Magyarországi Forever 20. születésnapját. Moja priča u Foreveru počinje 2003. godine, kada sam ostvarila i menadžersku poziciju. Az én Forever történetem 2003-ban kezdődik, amikor a menedzseri szintet elértük. 2006. otišla sam na master studiju u Englesku i od tada pa narednih 10 godina nisam radila Forever. 2006-ban elmentem Angliába egy master képzésre, egyetemre, és 10 évig ettől fogva nem csináltam a Forevert. Međutim, prošle godine u Johannesburgu na Global Rallyu, ono što je mene pokrenulo bio je moment kada je Rex Mon izašao na scenu i rekao: jednog dana ću otići na onaj svet. Ne bih voleo da me neko uhvati za rukav tamo gore i kaže: Rex, ja sam cijelog života grcao i mučio se kroz život, a niko mi nije rekao za Forever. De tavaly Johannesburgban a Global Rallyn egy olyan mondat indított el újra a Forever útján, amit Rex-től hallottam. Rex azt mondta: én elmegyek a másik világra, de nem szeretném, hogyha ott valaki esetleg kézen fogna, és azt mondaná: Rex, egész életemben kínlódtam, és soha nem hallottam a Forever lehetőségéről. U tom momentu sam presekla i donela odluku da ponovo krenem i da to bude moja misija. Da prenosim ljudima informaciju da postoji Forever i šta mogu dobiti sa Foreverom. Ebben a pillanatban döntöttem el azt, hogy újra belefogok, és ez lesz az én misszióm, és az a feladatom, hogy megosztom a Forever lehetőségét az emberekkel. Jer punih 20 godina živim od Forevera. Zahvaljujući Foreveru živela sam i školovala sam se u Budimpešti, Madridu i Oxfordu. Mert teli 20 éve, teljes 20 éve élek a Foreverből. A Forevernek köszönhetően iskoláztattak szüleim Budapesten, Madridban és Oxfordban. Zahvaljujući Foreveru imam svoj stan, kola, vikendicu, proputovala sam ceo svet. Forevernek köszönhetően volt lakásom, autóm, vikendházam, és beutazhattam az egész világot. Bila sam skoro na svim svetskim i evropskim global rallyima, 6 puta u Americi, Singapur, Dubai, Johannesburg, Hawaii, Malaga, Kopenhagen i mnoge druge destinacije. Ezeket a destinációkat név szerint értettétek, tehát nagyon sok helyet jártam be a világban, majdnem minden világrallyn és Global Rallyn ott voltam. To se sve desilo zahvaljujući tome što je jednog dana, davne 97. godine, jedan asistent supervizor, Kishiaka Arpad, preneo informaciju Stevanu Lomjanski da postoji Forever. És ez mindez azért történhetett meg, mert valamikor régen, 1997-ben egy asszisztent supervisor szintű munkatárs, Kishiaka Árpád szüleimnek, édesapámnak átadta azt az információt, hogy létezik egy cég, amit úgy hívnak, hogy Forever. Ta moja misija je ujedno i zahvalnost mojim roditeljima i zahvalnost Foreveru što su promenili moj život.
és ez az én misszióm, ez az én küldetésem, egyben köszönet szüleimnek is, hogy a Forever útját választották. Zbog toga mi je važno da sve koje poznajem i upoznajem ne odu na onaj svet i kažu niko mi nije rekao za Forever. És ezért fontos számomra az, hogy egyszer, amikor elmegyünk arra a másik világra, ne mondhassa nekem senki azt, hé, hát én nem hallottam a Forever lehetőségéről. Moja današnja tema je online marketing. Molim vas da ustanu svi oni koji već rade online marketing. A mai témám az online marketing, és szeretném, hogyha egy pillanatra felállna mindenki, aki már online foglalkozik valamilyen szinten marketinggel. Aki már végez valamilyen online marketing tevékenységet. Köszönöm nektek! Ja, várj. Lemaradni. Az mi? Az online marketing téma. Nincs itt. Bocsánat. Elnézést, lemaradtunk egy kicsit a szlájdokkal. Dakle, šta nam donosi online marketing? Mit hoz nekünk az online marketing? Prvo i osnovno, kao što vidite, da se povezujemo sa ljudima. Elsősorban azt, hogy kapcsolatba kerülünk az emberekkel. Kao što znate, Forever posluje u 160 zemalja sveta na svim kontinentima. Valószínűleg, hogy tudjátok azt az információt, hogy a Forever 160 országban dolgozik, minden kontinensen. Dakle, imamo mogućnost da se povezujemo sa ljudima širom sveta. Tehát szélesebb világon tudunk kapcsolatba lépni emberekkel. Upravo putem online marketinga. Pontosan az online marketing eszköz által. A sve počinje od tebe. Daješ i širiš informaciju. De minden tőled és belőled indul ki. Te vagy az, aki adod az információt, és ezt az információt továbbítod. Putem online marketing alata povezuješ se sa svim ovim ljudima iz koje god države, sveta, kontinenta, pa čak i iz drugog grada ili istog grada u tvojoj državi. Természetesen az online marketinggel eljuthatunk a világ bármely pontjába, minden kontinensre, de nem csak ilyen távolra, hanem azokkal az emberekkel is, akik a mi városunkban élnek, kapcsolatba tudunk lépni. Tek od pre nekoliko meseci krenula je ekspanzija ovog načina poslovanja u Srbiji. Szerbiában csupán néhány hónappal ezelőtt indult ennek az online marketing eszköznek a fejlődése. Iskreno rečeno, sa mindsetom offline poslovanja, odnosno direktnog kontakta sa ljudima, bilo mi je jako teško da se otvorim za online marketing. Pre svega zato što nisam bila sigurna šta, na koji način i u kojoj meri sme da se radi online. Őszintén szólva, azzal az offline beállítottsággal, amelyet találkoztam, nagyon nehezen határoztam el magam erre az online lépésre. Elsősorban nem tudtam, hogy mit hozhat nekem ez az online marketing. Dugo već promovišem na svom privatnom profilu na Facebooku Forever druženja, putovanja, seminare, stil života, ali mi to nije donosilo neke ozbiljnije rezultate. A Facebook profilomon, a privát Facebook profilomon már régen próbálom népszerűsíteni az utazásokat, a lehetőségeket, amelyeket a Forever nyújt, viszont nem volt igazán nagy sikerrel. Tako da sam od pre par meseci otvorila svoj poslovni profil koji će biti transparentan i preko kojeg ću moći da se povezujem s ljudima. I u okviru tog profila sam otvorila poslovnu stranicu gde ću ljude informisati o proizvodima, nuditi poslovnu mogućnost i razvijati svoj online marketing. Ezért nem régen nyitottam egy üzleti Facebook oldalat is, amelyen tulajdonképpen elhatároztam ugyanezt a promóciót elvégezni, úgy az üzleti lehetőséget, mint a Forever tevékenységemet bemutatni a világnak. Ono što je važno jeste da se na ovom profilu povezujem sa ljudima, sa onim ljudima koje zanima ono što ja nudim i ono što ja radim. Az a fontos, hogy ezen a profilon lépek kapcsolatba azokkal az emberekkel, akik érdekel, hogy tulajdonképpen mivel is foglalkozom, mit is csinálok.
Krajem avgusta imala sam čast da sam bila pozvana na privatni online trening u Budojene, gde sam čula kako drugi uspešni distributeri u Foreveru grade svoj online posao. Bilo je veoma edukativno i podsticajno i puno toga sam naučila. Ovom prilikom se zahvaljujem dr. Mile Šandoru što me pozvao da tome prisustvujem. I gdje je moj hard disk da ja to sve zapamtim? Nekem nincs elég nagy hard disk a fejemben, hogy ezt mind megjegyezzem egyszerre. Tehát augusztus végén szerencsém és lehetőségem volt részt venni egy online tréningen, ahol olyan emberek tartottak előadást, akik már komoly online munkát végeznek, és ez alkalommal szeretném dr. Mile Sándornak is megköszönni ezt a meghívást és a lehetőséget, hogy ilyen emberektől tanulhattam. Köszönöm. Danas ću se isključivo fokusirati na značaj i prednosti online marketinga i šta ovaj vid poslovanja može da vam donese i doprinese vašem Forever poslovanju. A mai előadásomban arra fogok koncentrálni, hogy bemutassam nektek, milyen lehetőségeket nyújt az online marketing a Forever üzletépítésében. Moj cilj je da vas inspirišem i podstaknem da vidite širu sliku šta ovaj vid poslovanja može da vam donese kao globalni biznis 21. veka. Az a célom, hogy bemutassam nektek, hogy számotokra mit hozhat az online marketing és az online üzletépítés a 21. században. Zahvaljujući internetu, ja uključujem ljude širom sveta. Pre svega svoje prijatelji iz inostranstva, a od pre nekoliko meseci dolazim i do ljudi koje nikada nisam videla. Az internet lehetőségének köszönhetően én ma már a világszerte szerzek új munkatársakat és kapcsolok be új munkatársakat a Foreverbe. Először ez csak az idegenben élő barátaimra vonatkozott, most már pedig elérnek abszolút ismeretlen emberek is. Tako sam, na primjer, nedavno prodala Clean 9 jednoj ženi u Škotskoj. Ennek a lehetőségnek köszönhetően nemrégen Skóciában adtam el egy C9 csomagot. Trenutno najbrži, najjeftiniji, najbolji način da pokreneš svoj posao jeste da to objaviš na Facebooku. Jer ti on nudi opcije da za kratko vreme veliki broj ljudi sazna za tvoj posao, uslugu, proizvod i poslovnu mogućnost koju nudiš. Jelen pillanatban talán a legjobb lehetőség az, hogy a promóciót a Facebookon keresztül és a Facebook oldalakon keresztül végezzük el, mert ez ad lehetőséget arra, hogy nagyon sok embernek egyszerre bemutasd, mivel foglalkozol és milyen üzleti lehetőséget kínálsz másoknak. Mislim da ovu činjenicu i fantastičnu mogućnost ne treba ignorisati. Ezt a lehetőséget és ezt a tényt, hogy a Facebookon keresztül ilyen széles körű embereket lehet elérni, nem szabad egyszerűen elfelejteni. Bez obzira što već dugo pričamo kako Dijamant menadžer i Veronika i Stejan Lomjanski nisu imali ni mobilni telefon, a kamoli internet kada su počeli, te da samim tim korišćenje interneta nije uslov da bi se bavio ovim poslom i da bi bio uspešan. Annak ellenére, hogy már nagyon régóta arról beszélünk, hogy Lomjanski Veronika és Stefan még mobiltelefonnal sem rendelkeztek, és mégis Diamond Managerként, majdnem azt mondtam, hogy végezték, de még nem végezték a Foreverben, tehát tudtak ilyen szintre elérni. Ennek ellenére ma az online lehetőségek használata nagyon fontos. Međutim, oni su se služili svim mogućim alatima koji su im u to vreme bili dostupni, tako da i mi treba da se koristimo svim mogućim alatima koji su nama dostupni u 21. veku. Viszont ők akkor kihasználtak minden olyan szerszámot és lehetőséget, ami akkor számukra adott volt, ezért nekünk is ma ki kell használni minden olyan szerszámot és lehetőséget, ami ma adott számunkra. Imate logističku podršku Forevera u svim zemljama, podršku vaših sponzora, online podršku, internet alata, iskoristite ih. Tehát úgy a Forever minden országában megvan a logisztika hozzá, itt van az internet, itt vannak a más online lehetőségek, társasági oldalak, és ezeket használjátok ki. Ovom prilikom želim da se zahvalim logističkoj podršci Forever Srbija, na prvom mestu dr. Branislav Rajić, Vanda, Dragana, Siniša, Maja i svi ostali koji posvećeno rade na razvoju online marketinga u Srbiji.
Ez alkalommal szeretném ugyanezt a logisztikai támogatást megköszönni elsősorban dr. Branislav Rajićnak, a Forever Szerbia igazgatójának és a többi munkatársnak, akik ezt a munkánkat nagyon szépen segítik. Iako Forever nije online posao i nije mu to bio prvobitna svrha, međutim razvojem Facebooka i online marketinga razvio se i ovaj način poslovanja u Foreveru. A Forever elsősorban nem online munkaként van elképzelve, viszont a Facebook és a többi társasági oldal fejlődésével a Forever is erre az online működésre kényszerül. U svetu već mnogi Forever saradnici uveliko rade isključivo preko interneta. A világban már nagyon sok Forever munkatárs csak és kizárólag online módon dolgozik. Imajte na umu sve što radite online, budite kreativni i autentični. Nemojte kopirati, šerovati tuđe postoje. Amikor online dolgoztok, legyetek autentikusak és egyedülállóak, ne másoljátok le mások posztjait, megjelenítéseit. Svaku objavu kreirajte i oblikujte vašim rečima da ima vaš lični pečat. Minden írásotokon legyen a saját személyes pecsétetek érezhető. E sad, koja je uloga nas kao Forever poslovnih saradnika na Facebooku? Mi a szerepünk nekünk, mint Forever munkatársaknak a Facebookon például? Pre svega, dostupnost vas na tržištu. Dajte ljudima mogućnost da vas nađu i da čuju informaciju o proizvodu ili poslovnoj mogućnosti. Tehát elsősorban az, hogy elérhetőek legyetek. Az, hogy az emberek általatok tudjanak információt kapni úgy a termékről, mint az üzleti lehetőségről. Povezujete se sa novim ljudima sa kojima inače ne biste imali priliku da se upoznate. Kapcsolatba kerültök és ismerkedtek olyan emberekkel, akikkel esetleg más módon nem lenne módotok megismerkedni. Imate mogućnost da velikom broju ljudi date istu informaciju u istom momentu. Lehetőségetek van arra, hogy nagyszámú embernek egy adott pillanatban adjatok ugyanolyan információt. Možete raditi 24/7 kada vama to odgovara. És természetesen a nap 24 órájában egy héten keresztül tudtok dolgozni, amikor nektek megfelel. Pokazujete vašim primjerom svojim saradnicima da i oni to mogu, da nije teško, da ne moraju da poznaju puno ljudi, da mogu da rade od kuće, da ne moraju da zavise od prijatelja, poznanika, rođaka da bi bili uspešni. És természetesen ezt a példát mutatjátok a munkatársaitok felé is. Számukra is érthetővé válik az, hogy nem függnek másoktól, és hogy ugyanígy tudnak dolgozni, ahogy ti online dolgoztok. Podstiče vas da razvijate svoj potencijal i kreativnost, da svaka objava bude od srca, autentična i da što bolje predstavite proizvod ili poslovnu mogućnost. Az online megjelenés sarkal benneteket arra, hogy a különböző írásaitok, posztjaitok egyéniek legyenek, és ezáltal felkeltsétek a barátaitok érdeklődését. Podižem samopouzdanje. Sa svakom novom poručbinom ili učlanjenjem preko Facebooka diže vam sve više i više samopouzdanja da ste na dobrom putu i razvijate veru u sebe da možete uspeti. Így módon nőhet az önbizalmatok is minden egyes új megrendeléssel, ami online vagy a Facebookon keresztül történik. Önbizalmat kaptok arra, hogy ez a rendszer jól működik, és ez a lehetőség kihasználható. Pored Facebooka, napomenula bi da je dobro imati i lični web sajt, Instagram profil, YouTube kanal i sve druge alate koji u sinergiji mogu naprediti višestruko vaše Forever poslovanje. Természetesen itt nem csak a Facebookról beszélünk, a Facebook mellett lehet még a YouTube kanálison, csatornán, azután az Instagramon, saját weboldalatok lehet, és ezek a lehetőségek együtt szinergiában tudnak összképet adni arról, hogy tulajdonképpen mivel is foglalkoztok, mit csináltok és mit kínáltok az embereknek. Takođe bi napomenula i poruku i savjet Rex Mona što se tiče rada na internetu. Ezáltal szeretném átadni nektek Rex üzenetét arról, ami az online működésre vonatkozik. Ne postavljajte postoje posle ponoći. Ne postavljajte postoje kada ste ljuti.
Ne postavljajte ono što ne možete da kažete u lice i ne postavljajte ono što ne biste rado stavili na zid u sobi svoje dece. Rex azt üzeni, éjfél után ne írjatok az interneten posztokat, ne írjatok olyant, ami valótlan, ne írjatok olyant, amit nem mondanátok el másnak szemtől szemben is, és ne írjatok semmi olyant, amit nem tennétek fel a gyerekszoba falára. Na internetu morate izgraditi imidž, odnosno brand i postati osoba sa kojom biste sami rado sarađivali. Az interneten keresztül egy olyan én brandet építsetek, ami olyan képet ad rólatok, hogy önmagatok is szívesen csatlakoznátok, mint munkatárs, önmagatokhoz. A sada ću vam pokazati na mom ličnom primjeru šta ja radim online, što mi donosi nekoliko učlanjenja mesečno, nove korisnike i nove saradnike. Most pedig megmutatom nektek a saját példámon keresztül, hogy hogyan dolgozok és mit csinálok én online, és mi az, ami nekem 3-4 új fogyasztót vagy munkatársat hoz havonta. Dakle, ovo je moj privatni profil, poslovni profil. Tehát ez az én üzleti profilom. Ovo sam objavila da ću biti predavač na seminaru u Podgorici i pozvala sam moje Facebook prijatelje ako znaju nekoga ko je zainteresovan da ga povežu sa mnom. Ez egy olyan poszt, ahol azt írtam, hogy Czarnagorában leszek vendégelőadó, és hogy ha ismernek valakit, aki esetleg érdekelt lehet ebben, hogy meghallgassa ezt az előadást, akkor nyugodtan küldjék el oda őket. Napravila sam događaj, poziv ljudima u Crnoj Gori da prisustvuju Danu uspeha u Podgorici i što mi je donelo 9 novih ljudi na seminaru, 14 poslovnih sastanaka u 4 dana koliko sam bila tamo. Egy meghívón keresztül 9 új vendéget kaptam ezen a szemináriumon, és az elkövetkező 4 napon belül még 14 különböző üzleti beszélgetést folytattam le. Negujući partiji, ovo je fantastičan način povezivanja online i offline. Dakle, ponudila sam ljudima za vas i vaših 5 do 8 drugarica besplatne tretmane nege lica. Egy ilyen kozmetikai partit kínáltam fel a hölgyeknek és barátnőiknek, természetesen ingyen. Organizovali su kod sebe kući negujući parti gde sam došla, odradila sam svima besplatne tretmane nege lica, povezala se sa njima, odradili smo učlanjenja i krenula je saradnja. Tehát ezeket a kozmetikai partikat a munkatársnők otthon, a saját otthonukban szervezték meg, ahol én megjelentem és elvégeztem néhány ilyen kozmetikai fogást a hölgyeken. Krenula je saradnja. És ezáltal indult el az új együttműködés. Dakle, ovo je odličan način kako doći do novih ljudi i jednostavno preneti informacije o proizvodima. Tehát ez egy nagyszerű lehetőség, hogy hogyan tudunk új embereket elérni, és hogyan tudjuk nekik átvinni az információt. Ovo su ta kozmetička druženja, bilo ih je preko 30 za mesec dana. Egy hónap alatt több mint 30 ilyen kozmetikai úgymond találkozót szerveztünk meg. To je preko 200 ljudi, što je zaista fascinantno, prelepa druženja i nova poznanstva. És természetesen egy fantasztikus számú ember jelent meg, több mint 200 emberrel kerültünk kapcsolatba. Ovo je obuka mojih saradnika da i oni nauče da rade kozmetičke tretmane lica. Ezek pedig képek a munkatársaim képzéséről, ahol azt tanítom velük, hogy hogy tudnak ők is ilyen kozmetikai partikat szervezni és levezetni. Ovo sam objavila poslovna mogućnost i šta nam donosi Forever. Ez egy olyan poszt, ahol azt írtam le, hogy létezik ez az üzleti lehetőség, és hogy mit adhat nekünk a Forever ezáltal. Zatim nudim učlanjenje da korištenje naših proizvoda ostvare i veće popuste. Itt egy olyan posztról van szó, ahol azt kínálom az embereknek, hogy tagosodással nagyobb kedvezményt érjenek el
mint termékfogyasztók. Ovu poslovnu mogućnost sam delila i po Facebook grupama. Imate Facebook grupe za ljude koji traže posao i dodatni prihod. Jednostavno dobar način da ih privučem na moju stranicu. Vannak Facebookon olyan csoportok, ahol az emberek munkát vagy plusz kereseti lehetőséget keresnek. Ezt egy ilyen csoportban jelenítettem meg, hogy plusz pénzkeresítési lehetőséget kínálok nekik. Zatim poziv na javnu prezentaciju o proizvodima, da se prijave ako žele da čuju više informacija o našim proizvodima. Egy meghívó nyílt bemutatóra, hogy jelentkezzenek be, ha több információt szeretnének kapni a termékeinkről. Ovde kako sam ja držala javne prezentacije u Novom Sadu i Beogradu. Képek az újvidéki és belgrádi nyílt bemutatókról. Druženja posle prezentacije i obuke. Természetesen barátkozás és szórakozás az ilyen bemutatók után. Ovdje kako ja držim javne i kućne prezentacije mojim saradnicima gdje ih obavezno pohvalim kako su dobro organizovali. Ezúton szeretném megdicsérni a munkatársaimat, itt volt egy kép arról, hogy tartottam náluk otthon termékbemutatót. Nagyon jól megszervezték. Naši proizvodi na plaži. Termékeink, amelyek követnek bennünket még a strandra is. Ovdje pokazujem kako je moj crnogorski tim izašao u Forever časopisu kao mladi tim Crne Gore. Itt jelenítettem meg azt, hogy a crnogórai, montenegrói csapatom hogy jelent meg a montenegrói újságban, mint a montenegrói Forever fiatal csapata. Zatim promocija mojih saradnika kada su izašli na supervizorsku poziciju. Itt kicsit reklámozom az új munkatársaimat, akik elérték a supervisory szintet. Seminari i promocija mojih asistent supervizora. Szemináriumok és az asszisztent szupervizorok minősülése. Moja drugarica iz Engleske koju sam uključila online, koja je startala sa Business Box paketom. Egy Angliában élő barátnőm, akit én csatlakoztattam a Foreverhez egy biznisz csomaggal. Moje korišćenje Clean 9 paketa. Azután, hogy használom én a C9 csomagot. Najviše sam prodala Clean 9 paketa onima koji nisu debeli, dakle zbog čišćenja organizma. A legtöbb C9-es csomagot tulajdonképpen úgymond nem kövér embereknek adtam el, hanem olyan embereknek, akik a szervezetük tisztítását szerették volna elvégezni. Takođe Vital 5. Ugyanígy a Vital 5 csomagot is. Touch paket. Touch induló csomagot. Ovo mi je jako draga slika, zato što ovo je u istom momentu, ja sam u magazinu u Beogradu, moj saradnik u magazinu u Izraelu i saradnica u Novom Sadu. Dakle, tu pokazuje veličinu Forevera da u istom momentu radiš na više strana. Ez egy számomra nagyon kedves kép, ahol azt láthatjátok, hogy én a belgrádi irodában lerakatban, munkatársam az isztambuli lerakatban. Izrael. És a Izrael. Novi Sadu. Pedig az újvidéki lerakatban vásárolt terméket, és ez bizonyítja azt, hogy a Foreverben egy időben több helyen is lehetünk. I ono najvažnije, još jedna rečenica koju sam ponela iz Johannesburga kada je Rexmon rekao: ako se ne zabavljaš u ovom poslu, nešto sigurno ne radiš dobro. Ez a mondat, amit szintén magammal hoztam Johannesburgból, ahol Rex azt mondja, ha nem érzed jól magad, ha nem szórakozol ebben a munkában, akkor valamit rosszul csinálsz. Moj tim, Csapatom, putovanja, utazások, seminari, szemináriumok, druženja, barátkozások, szórakozás. I naravno ljudi bez kojih Forever ne bi postojao i Forever ne bi bio ono što jeste. És természetesen az emberek, amelyek nélkül a Forever nem létezhetne és nem lenne az, ami. Ja na plantažama 2001. godine. 2001-ben az aloe ültetvényeken.
Moja menadžerska 2003. kada sam dobila menadžersku značku. A menedzseri elismerésem 2003-ban. Toliko od mene, hvala vam puno na pažnji i želim vam svima da se duplirate do kraja godine. Ennyit szerettem volna veletek megosztani, köszönöm a figyelmeteket, és mindannyiatoknak azt kívánom, hogy az év végéig duplázátok meg a forgalmatokat és önmagatokat. The sampling of that